Sziasztok, újra itt vagyok. Elkezdhetjük a letelepedést. Mégpedig úgy, hogy csinálok egy crafting table-t. Csinálok kemencét. Oké. Aztán kell chest, az biztos. Így, és akkor pakoljunk le. Az ágy az most kell. Ja igen, itt van ez a Tinker's Constructos könyv. Ezt meg leteszem akkor, ha már van. Mondjuk itt jó lesz. És akkor... ezt is elteszem, meg ezt is. Ide jöhet az ágy, egyet alszok benne. Azért mégiscsak itt ébredjek. Oké. Ott egy zombi. Most mindegy. És akkor szerintem először is csinálok egy baltát, és kiírtam a közelben levő fákat. Így. Tökéletes. Vágjunk fát. Úgy. Ezt is kivágom. Na végre. Alma. Így. Most már van egy kis hely. És akkor szerintem ezt még itt leszedem. Oké. És akkor most szerintem először is belekezdenék a Tinker's Constructba. Kell ilyen. Hol vannak? Ilyen. Meg ilyen. Ebből szépen csinálunk habarcsot. Úgy. És ezt pedig kiégetjük. Csak kell szín. Jó, mondjuk így. Így. És akkor kell még homok, ami ott van. Lapát. Oké. Mert majd kell hozzá üveg is.
ennyi elég lesz szerintem. Ezt a követ majd kiszedem. Az itt ég. Oké, és akkor szerintem amíg azt kisütjük, lecraftolok egy magic map-et. Így. És kell még egy glowstone, de azt, ha nem fogyna le. Úgy. És ezt azt hiszem, hogy így kell. Igen, így. Haha. Így. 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 Blank magic map. És akkor nem az ágyba akartam nyomni. Aha. Aha, szóval arra van egy leech. Itt van mellettünk a naga. Ott van még egy naga. Ott meg még egy leech. És amarra is még egy leech. Erre. Meg amarra is. Na, megfordulnál? Úgy. Arra is messze. Oké. Na. Viszont lávát kéne szerezni. Csinálok még vödröt szerintem. Hát ha találok, akkor már nem egy vödörrel akarok hozni. Így. És akkor azt hiszem, hogy erre volt. Csak kaja is kéne azért. A répa. Okay. Menjünk vissza az a lávatóhoz. Azt hiszem erre volt. Mi mászkál itt? Ja, csak szarvas. Gyere. Bőr. Ó. Nem is tudtam, hogy bőrt dobnak. Ujjaj. Nagyon szerintem nem most fogom megkeresni azt a lávát. Félek, hogy eltévedjek, ez mi? Nyers szarvas. Ott a láva. Mi ez? Beakad a játék. Jó, akkor lesz lávánk. Így. Bízzunk benne, hogy ez elég lesz egy időre. Ott vannak a cuccaim. Lávát most lepakolom, és craftolok ilyen alap cuccokat, amik a Tinker's Constructban vannak. Ó, az 4-et ad? Így. Ó. Így. Hogy kell azt? Crafting table? Igen, így. Oké. Ezeket ide szépen lehelyezem. És még kell egy mintaláda. Hát az olyan jó. Így pattern chest. Úgy. És még csináljunk mintákat. Üres mintákat. Jó. Mi kell nekem először is? Ezt melyikben kell? Ebben kell. Csak ezt most itt leszedem. Mert kicsit zavar. Itt az elején. Kell nekem ilyen biztos, hogy kell. Aztán mit csináljunk?
Ez melyik? Igen, ez kell. Aztán... Jó, egy ilyet. Egy ilyet. Egyelőre. És akkor szerintem először is elkészítenék pár dobókést. Az igen. Az szép. Vagy, de nem ezt, hanem ezt. Fából legyen a nyelük. Oké. Ez mi most? Így. Talán most. De mi ez? Kérem szépen. Ja, hogy... Az igen. És akkor ide. Nem. Mi a... ez mi a fene? Ez enyhén szólva furcsa. És ezzel mit lehet kezdeni? Oké. Hát akkor... nem most fogok legyártani dobókést. Hanem... inkább ezeket sütjük ki. És akkor megnézem, hogy pontosan hogy is kell azokat craftolni, amiket akarok. Nem ez. Az nem az. Akkor még nincs meg nekünk az a könyv. És ha craftolok egy ilyet... igen, akkor megadja. Oké. Nézzük csak. Szóval ilyenből kell nekünk 2. Igen. Abból 1. Jó, akkor craftoljunk. Ebből kell 2. Így. Ebből 1. Így. Aztán... jó, lávatang. Középre egy üveg és körbe ilyen cuccal. Ez viszont mindenképp kell. Ez is kell. Aha, oké. Meg az. Jó. Akkor próbáljuk meg. Ebből kell 2. Ebből kell 1. Ebből is 1. És akkor még lávatang hiányzik. Viszont ahhoz megint csak ki kéne égetni homokot. Hú. Na mindegy, viszont szerintem ennek a résznek itt is lenne a vége, megpróbálom újraindítani a Minecraftot, hát akkor működni fog ez a cucc. Addig is, sziasztok!